Sziasztok, Bence Balázs vagyok, és a mostani videóban megbeszéljük, hogy milyen izgalmas átalakulások mennek végbe a világba így a vírusválság kapcsán, melyek azok a cégek, amelyek felemelkednek, és melyek azok, amelyek kezdenek eltűnni a süllyesztőbe. Ugye ezt a témát már sokan lerágták, és így főleg az új üstökösökkel foglalkoznak, megemlítjük őket is, de hát ezt már mindenki tudja, hogy az online rendelő cégek jönnek föl, mint a Talajvíz meg társai. Mi most így a vesztesek között fogunk egy kicsit csemegézni, hogy vajon melyik dinoszaurusz az, amelynek lehet esélye a túlélésre. Szóval, hogyha kíváncsi vagy arra, hogy merre csörög a pénz, akkor tartsál velem. Az elmúlt hónapok a legnagyobb átalakulástának a kiskereskedelembe hozták létre, így az eddig meglévő folyamatok felgyorsultak, a fene se jár már plázába, online rendelős cégek áprilisban nagyobb forgalmat bonyolítottak, mint mondjuk a decemberi karácsonyi főszezonban. Tönkre is ment már néhány klasszik áruházlánc, itt van például az amerikai JCPenney, és ugye ennek kapcsán izgalmas hír, hogy a Plaza Mogul, a Simon Property Group, aki a világon talán a legtöbb bevásárló központot üzemelteti, vagy tulajdonolja, előrehaladott tárgyalásokat folytat állítólag az Amazonnal, arról, hogy akár egész plázákat, vagy plázákban nagy területeket bérbe adnának, vagy eladnának az Amazonnak, aki ott elosztó központokat hozna létre. Ugye ezek a plázák azért alapvetően jó helyen vannak, és így segítenik az Amazont, hogy még közelebb jusson az ügyfeleikhez, és még gyorsabban, még hatékonyabban szállítsa ki a különböző árukat. Hát így elsőre úgy tűnik, hogy ez az Amazon jó fej, és így segítőkezet nyújt a plázáknak, de így osztó távon még lejjebb nyomja őket. Jó? A teljes igazsághoz persze hozzátartozik, hogy ennek a Simon Property Groupnak így marha jó ingatlan portfóliója van, tele van menő plázákkal, természetesen nem ezeket kapná meg az Amazon, hanem így hozzájuk került az elmúlt években a JCPenney-nek, illetve a Sears-nek, ezeknek a tönkrement láncoknak néhány ilyen üresen álló plázája is, hát ezeket kapná meg az Amazon. Az Amazon különben az elmúlt időszakban már így több plázát alakított át, hogy ezek a plázák jellemzően bőhöm nagyok, és az Amazonnak a logisztikai központjai azok is bőhöm nagyok, tehát egy ilyen ideális párosítás. A kettő említett cég közül, vagyis Amazon Simon Property, amikor fölveszem ezt a videót, akkor megmondom őszintén, hogy a Simon Property az, ami izgalmasabb. Én az Amazon nagyon szerettem már évek óta, de beszéltük az előző videóban, hogy azért jelentősen túlhúzták az árfolyamát, ebben a Simon Property meg tetszik, hogy igazából egy olyan cég, ami olybá tűnik, hogy a jéghátán is megél. Ugye hát második negyedében rájuk járt a rúd, plázáik nagy része be volt zárva, áprilisban a bérlőknek kb. Fele fizetett bérleti díjat, és mégis a második negyedében össze tudtak hozni egy kis profitot, vagy legalábbis így szabad cashflow-t. Júniusban már különben a bérlőknek a 91%-a nyitva volt, és 73%-uk fizetett is bérleti díjat. Jó, egyetértek, a cég fénye aztán már soha nem lesz olyan, mint mondjuk 3 éve volt, de nem is olyan cudar, mint ahogy most kinéz. Amúgy különben, amikor ezt a videót felveszem, akkor pont így a vírus által sújtott cégek, például Starbucks, McDonald's, azok így elindultak kicsit fölfelé. Ugye már korábbi videóban beszéltük, hogy ezek a technológiai részvények hiper-szuperek nagyon jók, de úgy tényleg ez hát az árfolyamok is sok befektető gondolhatja azt, hogy jó, ami sokat ment, abból egy kicsit eladok, és veszek itt a mélybe lévő, klasszik, vírus által sújtott részvényekből. Előbb-utóbb csak elmúlik a vírus, meg jön a vakcina. Jó, mondjuk a orosz vakcinával nem oltatnám be magam. Persze az is lehetséges, hogy pár év múlva a menő plázáknak a földszintjein az Amazonnak a robotjai tologatják majd a dobozokat, az emeleten a volt Louis Vuitton bolt helyén pedig az Uber biciklis futárainak lesz a melegedője. Mert hogy a klasszik kiskereskedelmi egységeket nem csak ezek az online kereskedelmi óriások támadják, hanem a mindenféle kiszállításban utazó cégek is, mint például az Uber. Ugye az előbb említett Uberről már készült videó itt a YouTube-on, meg a Patreon csatornán is, és a cégnek az az új stratégiai terve, hogy mindenféle termék terén a kiszállításnak a nagy császára szeretne lenni. Kijött ugye a cég második negyedéves eredménye, és a házhoz szállítás részleg az bizony árbevétel tekintetében lenyomta a fuvarszervezést, megjegyzem, ez a fuvarszervezés volt az egyetlen, ami profitábilis volt az Uber tevékenységén belül. Jó, ehhez a lenyomáshoz kettő dolog kellett, ugye egyrészt a kajakházhoz szállítás, az Uber Eats divízió az írtózatosan megugrott, másrésztről pedig a Covid miatt, hát az emberek nem igazán akartak beülni más autójába, így a klasszik fuvarszervezés az autós biznisz meg beállt a földbe. Ami ezt a fuvarszervezést illeti, vannak olyan piaci várakozások, amely szerint az Uber és a Lyft mellé idejében akár már a Tesla is beszállhat, legalábbis Cathie Woods, az ARK Investmentes Tesla mágus ezt hangoztatja. Viszont a ráció az, hogy így kedvező konstrukciókkal egy Tesla 3-as modellt a sofőrök azok így megvehetnének,
a Teslán keresztül intézhetnék a biztosítást is majd a jövőbe, ugye a vezetési stílus függvényében változna a biztosítási díj, és akkor már kezdheted is a vezetést, és gyűjtheted a pénzt. És majd a jövőben az autó az neked egy ilyen passzív jövedelemforrás lesz, amikor már teljes önvezetés lesz, te csak otthon ülsz, és nézed, hogy az autó magától fuvarozza az embereket. Jó, azért ez valószínűleg még science fiction per pillanat. De térjünk vissza a különböző dolgoknak a házhoz szállításához. Ugye az Ubernek így nagy tervei vannak ezen a területen, meg akarta venni a konkurens ételkihordó Grubhubot, ez nem jött össze, végül kinyengva megvették az amerikai piac legkisebb szereplőjét, a Postmates-et. Illetve a tavalyi évben akviráltak egy latin-amerikai élelmiszer kihordó társaságot is, gyakorlatilag ezt most már teljesen beolvasztották az Uberbe, és így júniusban elindult a saját mindenféle élelmiszer kiszállítás is a klasszikus éttermi kaja kiszállítás mellé. És igazából az Ubernek az a terve, hogy a jövőben így a házhoz szállítás kiszállítás terén az Amazonnál váljon, vagyis minden létező terméket kiszállítson, amit csak lehet, vagyis a boltosokat a fogyasztóval összekössen mindenféle területen. Ugye ebbe a tervezett Uber mega bizniszben az az úr, aki az applikáció, amit a fogyasztók szeretnek és használnak, és amihez kötődnek, és hát természetesen az Uber tervei szerint ez nem más lesz, mint az Uber applikációja. És majd, amikor a biznis hatalmasra, írtózatosan nagyra nő, akkor azért úgy minden bizonnyal majd az az árus lesz elől, aki többet perkál az Ubernek, bár igazából ebben semmi új nincsen, az Amazon is ezt csinálja már egy jó ideje, nem a legolcsóbb termék van legelől, valamint így a reklám árbevétele az Amazonnak az bődületesen megugrott ezzel párhuzamosan. Szóval, hogyha így összejön az Uber biznisze, már pedig így valamilyen formában vagy az Ubernek, vagy másnak szerintem össze fog jönni, akkor ugye a különböző kiskereskedelmi egységek számára az egy kényelmetlen dolog lesz, mert egyrészt ott kell lenni, másrészt meg így ki lesz szolgáltatva az adott szolgáltatónak. Ez az egész így történet az Uber kapcsán az így jó hangzik, de megmondom őszintén, én kevésbé szeretem az Uber, mint mondjuk decemberben. Igazából így a válság az így derékba törte a nagyra törő terveiket, az önvezetés, meg a mindenféle repülő alkalmatosságok terén, és így egyre inkább különben ebbe a kiszállításba gondolkoznak, és itt akarnak borzasztó nagyján ülni. A baj az csak, hogy ezen a területen írtózatosan picik a marzsok jelenleg. De pozitívum, hogy most már van így határozott irány a cég életébe, eddig nem nagyon volt. Ennek a vírus mizériának ugye az online kereskedelem térhódítása mellett, hát a home office is egy meghatározó vonulata, és ugye ennek mentén különböző vállalkozások, Zoom, Microsoft, hogy csak néhányat mondjak, természetesen szárnyaltak, de ezen kívül vannak még kisebb feltörekvő cégek is, mint például az Upwork, ami az okos szabadúszókat köti össze különböző vállalkozásokkal, hogy ott mindenféle projekteken dolgozhassanak. Ahogy az árfolyam görbén is láthatod, ennek az Upworknek ez a home office ez nagy lendületet okozott, amúgy így kihívás a céggel kapcsolatosan, hogy hát azért nincs egyedül a pályán, nagyon sok konkurense van, de az árbevétel az nagyon szépen nő, hát mint egy ilyen feltörekvő startupokhoz illik, profit az nem nagyon van, ezzel szemben van helyette vesztesség. Maga az üzleti tevékenység, amiben van a cég, az szerintem okos, de mind a mellett ez egy nagyon spekulatív részvény. Sokkal izgalmasabb lehet szerintem ez a hagyományos dinoszaurusszerű cég, ami nem más, mint az osztrák CA Immobilien. Ugye ez egy Magyarországon is jelenlévő ingatlan fejlesztő, ingatlan bérbeadó, ingatlan üzemeltető vállalkozás, és hát leginkább ugye irodaházak azok, amelyek az ingatlan portfóliókat adják, hát az irodaházakat ugye a home office miatt különösebben nem szeretjük mostanában. De simán el tudom képzelni, hogy azért itt, Közép-Kelet-Európában ez a home office nem fog úgy hasítani, mint Amerikában, amit hogyha így a saját régiónkat nézzük, akkor nagyon sok vállalkozás székel még lakásokban meg hasonló, hát azért így a irodaházakra nálunk minden bizonnyal nagyobb az igény, mint azokon a helyeken, ahol már így minden sarokban van három irodaház. Itt látod a cég árbevételét, az egy részvényre jutó profitot, hát megmondom őszintén, vannak ennél szebb értékek, az osztalék legalább emelkedik, és a 2019-es eredmény után, amit fizettek osztalékot, az ilyen 3,5%-os osztalékhozamot ad. Jó, osztalék felfüggesztés, vágás, az persze simán benne van a pakliba. Nekem ebben a CA Immobilienben azt tetszik, hogy egy tiszta eurós osztrák cégen keresztül lehetsz részese a minden bizonnyal nagy fejlődés előtt álló kelet-európai régiós ingatlanpiacnak. Szóval így el lehet mondani, hogy igen, jönnek az új feltörekvő cégek ezerrel, és ezek nagyon szépek, nagyon jók, de a dinoszauruszok se haltak ki egyből, sőt, némely az még itt van közöttünk most is, például a krokodil.
Szóval néha érdemes lehet a kevésbé népszerű cégek között kotorászni, különösen akkor, amikor így a stratoszférában van már a menő cégeknek a nagy része. Nyilván a családi vagyont azt nem tolnám ezekbe a cégekbe, amiről beszéltünk, de a portfóliók is szeretkének, simája lehet bennük. No, ennyi fért a mostani videóba, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, amennyiben tetszett, segítségezre volt, feliratkozás, like, megosztás, valamint írjátok meg véleményeket kommentként. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk a következő videóba. Sziasztok!